Azt akar, hogy én üljek rá. Egy kicsim, nem. És miért nem ülsz rá? Hm? Gyere, gyere, csücs. Gyere. Csücsi rá és anyatól. Anya nem ül rá. Gyere, te ülj rá. Csücs. Gyere, gyere. Apa videózik. Apa azt akar, hogy apa. Akkor majd én veszek fel. Na jó, fő. Menj. Jövök. Most anya jöjjön? Jó, jövök. Jövök, hollak. Apa felvett videóra, hogy bűzték. Igen. Ott a Maci. Ott a motor. Ott a lovacska. Ott az óra. Ott a bárna. Te labda. Rúgd meg ide nekem a labdát, Hol kicsim. az órát, kicsim? Ott van, Iker, ügyes vagy. Nagyon ügyes vagy. Dobd már ide a labdát nekem, pici. Hm? Nagyon ügyes vagy. Igen, apának odaadtad a labdát. Most megy vissza. Ugye jobban célod, mint Különösen, hogy én a kamerába figyelek.